Fogyatékos emberek szervezeteinek tanácsa tréningssorozatot szervezett a fogyatékossággal élő nők jogai a gyakorlatban címmel, amelyet a Nyílt Társadalomintézet támogatott. Ez a képzés azt tette lehetővé, hogy a jogoknak tartalmat adjunk, és bemutassuk, hogy a gyakorlatban mit jelentenek ezek a jogok. Nagyon fontos, hogy mi saját magunk is a saját érdekeinket tudjuk képviselni, hiszen ezáltal tudunk abban segíteni tagjaink számára, hogy tudják azt, hogy amikor elmennek egy orvoshoz, vagy elmennek egy szolgáltatóhoz, hogy nekik joguk van azokhoz a különböző akadálymentesítésekhez, azokhoz az esélyegyenlőségekhez, amit eleve is az ENSZ fogyatékossági ügyi jogszabályok is leírnak, csak ez ugye számukra közérthetően kell elmondani, hogy ezt ők is megértsék, és ezt ők is tudják alkalmazni a mindennapjaikban. Tehát nekünk egy kicsit ilyen hídként kell működnünk. Erősödött bennem az önbizalmam, illetve megtudtam olyan dolgokat, amiket a való életben nem tudtam, mint például a bántalmazás, mit tudunk tenni, hova tudunk fordulni, melyik szervezethez. Nagyon hasznos volt számunkra, hogy nagyon aktív és lelkes résztvevőkkel dolgozhattunk együtt, megismertük a mindennapi problémáikat, és közösen tudtunk összfogyatékossági szinten gondolkodni. Örültem, hogy minden szervezet képviseltette magát ezen az előadássorozaton. Itt megismerhettük egymást, a más fogyatékossággal élő embereknek a helyzetét, akár az értelmi fogyatékosok, vagy a vakok, vagy gyengénlátók, vagy a nagyot hallók, mert így tényleg ez is közelebb hozott minket is egymáshoz, és úgy gondolom, hogy fontos, hogy ne csak a magunk problémájával legyünk elfoglalva, hanem egységesen a fogyatékkal élő embereknek az érdekeit képviseljük. Ez a képzés nem csak a mozgalom számára fontos, hanem az egyén számára is, hiszen a mozgalom egyénekből áll. Minél több egyén tudatos, annál erősebb a mozgalom, és annál nagyobb esélyünk van arra, hogy eredményeket elérjünk. Magánéletemben anyaként, egyedülálló anyaként sokkal merészebb leszek bizonyos szituációkban, és hogy saját magamat jobban képviseljem. Egy nagyon új tapasztalás volt számunkra, és ez volt az első ilyen tréning, amit szerveztünk. Fontosnak tartjuk ezt a témát, hiszen a fogyatékos nők többszörös diszkriminációval szembesülnek nap mint nap. Általában a fogyatékos emberekre úgy tekintenek, mint egy homogén csoportra, amelyben nincsenek férfiak, nincsenek nők. Pedig a fogyatékossággal élő nők ugyanúgy szeretnék a társadalmi szerepüket betölteni, mint bármely társadalom más nőtagja. Kétszeres hátrányból indulunk, mivel hogy fogyatékosok vagyunk is, és nők is. Igaziból egyenlőek vagyunk, csak a neveltetés, a társadalmi elvárások mutatják azt meg, hogy különbség van férfi és nők között. Nagyon tetszett az előadásodban, hogy tényleg fontos, hogy bátorítani kell a sorstársakat, hogy igenis elérjék a céljukat. Azt fogom hasznosítani, hogy elmondom a sérültársaimnak, hogy harcoljanak azért, hogy ők is könnyebben be tudjanak épülni a társadalomba, illetve hogy a mindennapok részeseivé váljanak. Mert a fogyatékossága szerintem csak egy állapot, amit nem szabad rejtegetni, hanem élni kell ugyanúgy az életet.